társadalom évszázadok óta különböző férfi típusokat kategorizál, és ezeket a kategóriákat gyakran használják arra, hogy meghatározzák egy férfi értékét, helyét a hierarchiában vagy vonzerejét. De létezik egy különleges férfi típus, amelyről csak mostanában kezdünk nyíltan beszélni. Ez a szigma férfi. Míg az alfa, béta és egyéb kategóriák régóta részei a közbeszédnek, a szigma férfi fogalma viszonylag új, mégis rendkívül fontos, mert azokat a férfiakat írja le, akik nem illeszkednek a hagyományos társadalmi besorolásokba, mégis figyelemre méltó befolyással és jelenléttel rendelkeznek. Ma arról beszélünk, miért lehet, hogy te is egy szigma férfi vagy, anélkül, hogy eddig tudtad volna, és ez miért jelenthet számodra hatalmas előnyt az élet minden területén. A szigma férfi a társadalmi hierarchián kívül áll, de nem gyengeségből vagy kényszerből, hanem tudatos választásból. Ő az a férfi, aki a saját útját járja, a saját szabályai szerint él, és nem hagyja, hogy a társadalmi elvárások vagy a külső vélemények meghatározzák, ki ő és mit ér. De ez nem jelenti azt, hogy a szigma férfi antiszociális vagy lázadó lenne. Éppen ellenkezőleg, a szigma férfi képes rendkívül jól működni társas környezetben, de soha nem válik függővé a csoport jóváhagyásától vagy visszajelzéseitől. A modern világ egyre inkább felismeri és értékeli a szigma férfi tulajdonságait. A rugalmasság, az önállóság, a belső vezérlés és az autenticitás olyan tulajdonságok, amelyek különösen értékesek a gyorsan változó, bizonytalan világunkban. De honnan tudhatod, hogy te is szigma férfi vagy? Nézzük meg azokat a jellemzőket, amelyek megkülönböztetik a szigma férfit a többi típustól. Az első és talán legfontosabb jellemző a függetlenség és az önállóság. A szigma férfi nem függ mások jóváhagyásától vagy elismerésétől. Ez nem azt jelenti, hogy nem értékeli a kapcsolatokat vagy a visszajelzéseket, hanem azt, hogy az önértékelése és az identitása nem ezeken alapul. Egy szigma férfi képes egyedül maradni anélkül, hogy magányosnak érezné magát, és képes ellenállni a csoportnyomásnak, ha az ellentétes az értékeivel vagy meggyőződéseivel. Ez a fajta függetlenség nem izolációt vagy arroganciát jelent. A szigma férfi nem zárkózik el a világtól, és nem néz le másokra. Inkább arról van szó, hogy megvan benne az a belső erő és biztonság, amely lehetővé teszi számára, hogy a saját útját járja, még akkor is, ha ez nem a konvencionális ösvény. Ez a függetlenség az, ami lehetővé teszi számára, hogy autentikus maradjon egy olyan világban, amely gyakran az alkalmazkodást és a konformitást jutalmazza. A második kulcsfontosságú jellemző az erős önismeret és önreflexió. A szigma férfi rendkívül tudatos a saját erősségeivel, gyengeségeivel, értékeivel és céljaival kapcsolatban. Ez nem vele született tulajdonság, hanem folyamatos belső munka eredménye. A szigma férfi rendszeresen időt szán arra, hogy reflektáljon a gondolataira, érzéseire és cselekedeteire, és ebből tanuljon. Ez az önreflexió teszi lehetővé számára, hogy fejlődjön és növekedjen, anélkül, hogy külső útmutatásra vagy jóváhagyásra lenne szüksége. Nem fél szembenézni a hibáival vagy a fejlődési területeivel, mert tudja, hogy ezek felismerése és elfogadása az első lépés a változás felé. Ez a fajta önismeret adja meg számára azt a belső iránytűt, amely minden helyzetben vezeti, függetlenül a külső körülményektől vagy elvárásoktól. A harmadik meghatározó jellemző a belső nyugalom és az érzelmi stabilitás. A szigma férfi nem hagyja, hogy a külső események vagy mások viselkedése túlzottan befolyásolja az érzelmi állapotát. Ez nem azt jelenti, hogy nincs érzelmi élete, vagy hogy elfojtja az érzéseit, hanem azt, hogy képes tudatosan feldolgozni és kezelni azokat, ahelyett, hogy hagyná, hogy azok irányítsák. Ez a belső nyugalom különösen feltűnő nehéz vagy stresszes helyzetekben. Míg mások pánikba eshetnek vagy túlreagálhatják a helyzeteket, a szigma férfi megőrzi a higgadtságát és a tisztánlátását. Ez nem csak a saját jóllétét szolgálja, hanem gyakran másokra is megnyugtató hatással van. Krízis helyzetekben a szigma férfi gyakran válik informális vezetővé. Nem azért, mert hatalmat vagy kontrollt keres,
hanem mert a nyugalma és a tisztánlátása természetes tekintélyt kölcsönöz neki. A negyedik jellemző a céltudatosság és az önmotiváció. A szigma férfi világos célokkal és erős belső motivációval rendelkezik. Nem azért cselekszik, hogy megfeleljen mások elvárásainak, vagy hogy elismerést szerezzen, hanem mert van egy belső víziója arról, mit akar elérni. Ez a belső hajtóerő teszi lehetővé számára, hogy akkor is folytassa az útját, amikor nincs külső elismerés vagy jutalom. Ez a céltudatosság nem jelenti azt, hogy a szigma férfi merev vagy rugalmatlan lenne. Éppen ellenkezőleg képes alkalmazkodni a változó körülményekhez és tanulni a tapasztalataiból. De miközben rugalmas a módszereiben, szilárd marad az értékeiben és a hosszú távú céljaiban. Ez a fajta céltudatos rugalmasság különösen értékes a mai gyorsan változó világban. Az ötödik meghatározó jellemző az autenticitás és az integritás. A szigma férfi nem játszik szerepeket és nem visel maszkokat. Ő ugyanaz marad, függetlenül attól, hogy kivel van és milyen környezetben. Ez nem jelenti azt, hogy ne lenne képes alkalmazkodni különböző társas helyzetekhez, hanem azt, hogy soha nem adja fel alapvető értékeit vagy személyiségét a megfelelés vagy elfogadás érdekében. Ez az autenticitás megnyilvánul a kommunikációjában is. A szigma férfi őszinte és közvetlen, anélkül, hogy durva vagy tapintatlan lenne. Nem játszik érzelmi játszmákat és nem manipulál másokat. Ez az őszinteség és integritás bizalmat és tiszteletet ébreszt másokban, még akkor is, ha nem mindig értenek egyet vele. A hatodik jellemző a szelektív társas kapcsolatok. A szigma férfi minőségi, nem pedig mennyiségi alapon választja meg a kapcsolatait. Nem érdekli a felszínes népszerűség vagy a kiterjedt, de sekélyes kapcsolati háló. Ehelyett néhány mély, tartalmas kapcsolatra koncentrál azokkal, akiket valóban értékel és tisztel. Ez nem azt jelenti, hogy a szigma férfi antiszociális lenne. Képes jól működni társas helyzetekben, és gyakran karizmatikus és vonzó személyiség. De nem függ a társas interakcióktól, és jól érzi magát egyedül is. Ez a fajta szelektivitás lehetővé teszi számára, hogy olyan kapcsolatokat alakítson ki, amelyek valóban gazdagítják az életét, ahelyett, hogy energiát és időt fektetne felszínes kapcsolatokba. A hetedik meghatározó jellemző a folyamatos növekedés és fejlődés iránti elkötelezettség. A szigma férfi soha nem elégszik meg a status quo-val, folyamatosan keresi a lehetőségeket a tanulásra és a fejlődésre. Ez nem perfekcionizmus vagy önmaga kínzása, hanem egy őszinte vágy arra, hogy a legjobb verzióját hozza ki magából. Ez a növekedési szemlélet áthatja az élet minden területét, a karriert, a kapcsolatokat, a fizikai és mentális egészséget. A szigma férfi nem fél a kihívásoktól vagy a kudarcoktól, mert tudja, hogy ezek a növekedés lehetőségei. Ez a fajta hozzáállás lehetővé teszi számára, hogy folyamatosan fejlődjön és alkalmazkodjon, miközben hű marad önmagához és értékeihez. A nyolcadik jellemző az érzelmi intelligencia és empátia. Annak ellenére, hogy a szigma férfi nem függ mások jóváhagyásától, rendkívül tudatos mások érzéseivel és szükségleteivel kapcsolatban. Képes meghallgatni és megérteni másokat, anélkül, hogy ítélkezne vagy próbálná kontrollálni őket. Ez az érzelmi intelligencia teszi őt hatékony kommunikátorrá és probléma megoldóvá. Képes kapcsolódni másokhoz egy mélyebb szinten, és gyakran intuitív betekintése van olyan helyzetekbe, amelyeket mások nehezen érthetnek meg. Ez nem manipulációs eszköz számára, hanem egy képesség, amely lehetővé teszi, hogy valódi kapcsolatokat alakítson ki, és pozitív hatást gyakoroljon mások életére. A kilencedik meghatározó jellemző a reziliencia és az alkalmazkodó képesség. A szigma férfi képes átvészelni a nehézségeket és a kudarcokat, és megerősödve kerülni ki belőlük. Nem törik meg a nyomás alatt, és nem adja fel a céljait az akadályok miatt. Ehelyett képes alkalmazkodni, tanulni a tapasztalataiból, és új megközelítéseket találni. Ez a reziliencia nem vele született, hanem a tapasztalatok és a tudatos reflexió eredménye. A szigma férfi nem fél szembenézni a kihívásokkal,
mert tudja, hogy minden nehézség lehetőség a növekedésre és a fejlődésre. Ez a fajta hozzáállás lehetővé teszi számára, hogy sikeresen navigáljon egy olyan világban, amely gyakran kiszámíthatatlan és gyorsan változik. A 10. és talán legfontosabb jellemző a belső értékrend és a személyes filozófia. A szigma férfi nem a társadalmi normák vagy konvenciók szerint él, hanem a saját, jól átgondolt értékrendje alapján. Ez nem jelenti azt, hogy szándékosan szembe megy a társadalmi normákkal, hanem azt, hogy nem hagyja, hogy ezek a normák határozzák meg, ki ő és hogyan él. Ez a belső értékrend adja meg számára azt a szilárd alapot, amelyre építheti az életét. Nem sodródik az árral, és nem változtatja a véleményét vagy a viselkedését a pillanatnyi trendek vagy nyomások hatására. Ehelyett minden döntését és cselekedetét a saját értékei és elvei vezérlik, ami autenticitást és integritást kölcsönöz neki. Most, hogy áttekintettük a szigma férfi fő jellemzőit, nézzük meg, hogyan nyilvánulnak meg ezek a tulajdonságok a mindennapi életben és a különböző területeken. A karrierben a szigma férfi gyakran innovatív és úttörő szerepet tölt be. Mivel nem fél kiállni a saját ötletei mellett, és nem ragaszkodik a konvencionális módszerekhez, gyakran új és kreatív megoldásokat talál. Nem feltétlenül törekszik vezetői pozícióra, de természetes tekintélye és hitelessége miatt gyakran mégis vezető szerepbe kerül. A szigma férfi általában jól teljesít olyan karrierekben, amelyek önállóságot, kreativitást és probléma megoldást igényelnek. Lehet sikeres vállalkozó, kutató, művész, stratéga vagy tanácsadó. Nem a címek vagy a státusz motiválja, hanem a munka tartalma és jelentősége. Azt keresi, hogyan hozhat létre értéket, és hogyan járulhat hozzá valami nagyobbhoz, nem pedig azt, hogyan kapaszkodhat fel a ranglétrán. A kapcsolatokban a szigma férfi minőségre, nem pedig mennyiségre törekszik. Mély és tartalmas kapcsolatokat alakít ki néhány emberrel, ahelyett, hogy felszínes kapcsolatok hálóját építené ki. Az őszinteség és az autenticitás jellemzi a kommunikációját, ami bizalmat és tiszteletet ébreszt másokban. A romantikus kapcsolataiban nem játszik szerepeket vagy játszmákat. Nem próbálja manipulálni vagy lenyűgözni a potenciális partnereit. Ehelyett autentikus és közvetlen, ami paradox módon rendkívül vonzóvá teszi. A függetlensége és az önállósága nem elriasztja a partnereit, hanem éppen ellenkezőleg biztonságot és stabilitást nyújt számukra. A barátságaiban is a minőségre összpontosít. Nem a népszerűség vagy a társadalmi elfogadottság vezérli a barát választását, hanem a közös értékek, az intellektuális vagy érzelmi kapcsolódás és a kölcsönös tisztelet. Ezek a barátságok általában hosszú életűek és jelentőségteljesek, és túlélik az idő és a távolság próbáját. A saját személyes fejlődésében a szigma férfi folyamatosan keresi a tanulás és a növekedés lehetőségeit. Nem fél kilépni a komfortzónájából és új kihívásokkal szembenézni. Ez a folyamatos fejlődés nem egy külső elvárás vagy társadalmi nyomás eredménye, hanem egy belső késztetés, hogy a legjobb verzióját hozza ki magából. Ez a fejlődési szemlélet kiterjed az élet minden területére. A fizikai és mentális egészségre, a készségek és tudás bővítésére, a spirituális vagy filozófiai megértés mélyítésére. A szigma férfi nem elégszik meg a középszerűséggel vagy a kényelemmel, hanem folyamatosan törekszik a teljesebb és autentikusabb életre. A társadalomban a szigma férfi gyakran a változás katalizátora. Mivel nem ragaszkodik a status quóhoz és képes a dobozból kilépve gondolkodni, gyakran olyan ötletekkel és perspektívákkal áll elő, amelyek kihívást jelentenek a meglévő paradigmákra. Ez nem lázadás a lázadás kedvéért, hanem egy őszinte törekvés a jobbítás és a fejlődés felé. A szigma férfi nem szükségszerűen aktivista vagy forradalmár, de a saját módján hozzájárul a társadalom fejlődéséhez. Ez lehet egy innovatív üzleti modell, egy új tudományos elmélet, egy művészeti alkotás, vagy egyszerűen egy alternatív életszemlélet, amely inspirál másokat. A hatása gyakran túlmutat a közvetlen környezetén, és olyan embereket is megérint, akikkel soha nem találkozott személyesen. Most, hogy mélyebben megértettük, ki a szigma férfi
és hogyan nyilvánulnak meg a tulajdonságai a különböző életterületeken, nézzük meg, hogyan fejlesztheted ezeket a tulajdonságokat, ha felismered magadban a szigma potenciált. Az első és talán legfontosabb lépés az önismeret fejlesztése. Kezd azzal, hogy időt szánsz a rendszeres önreflexióra. Ez lehet naplóírás, meditáció, vagy egyszerűen csendes idő, amikor végig gondolod a gondolataidat, érzéseidet és cselekedeteidet. Próbáld meg objektíven megfigyelni magad anélkül, hogy ítélkeznél. Kérdezd meg magadtól, mik az értékeim, mik a céljaim, mik az erősségeim és a gyengeségeim, hogyan reagálok a különböző helyzetekre és miért. Ezek a kérdések segítenek mélyebben megérteni önmagad, és ez az önismeret az alapja a többi szigma tulajdonság fejlesztésének. A második lépés a függetlenség és az önállóság erősítése. Ez nem azt jelenti, hogy el kell szigetelődnöd másoktól, hanem azt, hogy meg kell tanulnod bízni a saját ítélő képességedben és döntéseidben. Kezd azzal, hogy apró döntéseket hozol a saját értékeid és meggyőződéseid alapján, még akkor is, ha ezek eltérnek a környezeted döntéseitől. Fokozatosan növelheted a döntések súlyát, ahogy egyre magabiztosabb leszel. Megtanulod, hogy nem kell mindenkinek tetszenie, amit csinálsz, és hogy a helytelenítés vagy kritika túlélhető. Ez a fajta függetlenség nem arról szól, hogy elutasítod mások véleményét vagy tanácsát, hanem arról, hogy végső soron te vagy felelős a saját életedért és döntéseidért. A harmadik lépés az érzelmi intelligencia és stabilitás fejlesztése. Ez magában foglalja a saját érzelmeid felismerését és kezelését, valamint mások érzelmeinek megértését. Kezd azzal, hogy megtanulod felismerni és megnevezni az érzelmeidet, anélkül, hogy azonnal reagálnál rájuk vagy elnyomnád őket. Gyakorold a tudatos jelenlétet, amely lehetővé teszi, hogy megfigyeld az érzelmeidet anélkül, hogy hagynád, hogy eluralkodjanak rajtad. Ez nem az érzelmek elfojtása, hanem egy egészségesebb kapcsolat kialakítása velük. Ahogy fejlődik ez a képességed, észreveheted, hogy kevésbé reagálsz túl a helyzetekre, és képes vagy megőrizni a nyugalmadat még stresszes körülmények között is. A negyedik lépés a céltudatosság és a belső motiváció fejlesztése. Kezd azzal, hogy világos, személyes célokat tűzöl ki, amelyek összhangban vannak az értékeiddel és a szenvedélyeiddel. Ezek lehetnek rövid vagy hosszú távú célok, de fontos, hogy valóban a tieid legyenek, nem pedig külső elvárások vagy társadalmi nyomás eredményei. Bontsd le ezeket a célokat konkrét lépésekre, és dolgozz rajtuk következetesen, még akkor is, ha nincs azonnali jutalmazás vagy elismerés. Fokozatosan megtanulod, hogy a belső elégedettség és teljesítmény érzése sokkal erősebb és tartósabb motiváció, mint a külső elismerés vagy jutalom. Az ötödik lépés az autenticitás és az integritás fejlesztése. Ez azzal kezdődik, hogy felismered és elfogadod, ki vagy valójában, az erősségeiddel, gyengeségeiddel, értékeiddel és szenvedélyeiddel együtt. Nem arról van szó, hogy tökéletesnek kell lenned, hanem arról, hogy őszintének és kongruensnek kell lenned. Gyakorold az őszinte kommunikációt, anélkül, hogy durva vagy tapintatlan lennél. Tanulj meg nemet mondani azokra a dolgokra, amelyek ellentétesek az értékeiddel vagy céljaidkkal, és igent mondani azokra, amelyek összhangban vannak velük. Ez a fajta autenticitás kezdetben kényelmetlen lehet, de idővel természetessé válik, és nagyobb belső békét és külső tiszteletet eredményez. A hatodik lépés a szelektív társas kapcsolatok kialakítása. Értékeld a meglévő kapcsolataidat, és fontold meg, melyek azok, amelyek valóban gazdagítják az életedet, és melyek azok, amelyek energiát szívnak el vagy toxikusak. Nem kell drasztikusan megszakítanod kapcsolatokat, de tudatosan fordíthatsz több időt és energiát azokra, amelyek pozitívak és támogatóak. Amikor új kapcsolatokat alakítasz ki, légy tudatos és szelektív. Keresd azokat az embereket, akik inspirálnak, kihívást jelentenek és támogatnak, és akikkel megosztod az értékeidet és a céljaidat. Ezek a minőségi kapcsolatok sokkal több értéket hoznak az életedbe, mint a felszínes kapcsolatok nagy mennyisége.
A 7. lépés a folyamatos növekedés és fejlődés iránti elkötelezettség kialakítása. Fogadd el, hogy a tanulás és a fejlődés egy életen át tartó folyamat, nem pedig egy végcél. Keresd aktívan a lehetőségeket a tudásod bővítésére, a készségeid fejlesztésére és a perspektívát szélesítésére. Ez magában foglalhatja az olvasást, a tanfolyamokon való részvételt, új hobbik kipróbálását, vagy egyszerűen a nyitottságot új tapasztalatokra és nézőpontokra. A lényeg az, hogy folyamatosan tágítsd a határaidat, és lépj ki a komfortzónádból, még ha csak kis lépésekben is. A 8. lépés a reziliencia és az alkalmazkodó képesség fejlesztése. Ez azzal kezdődik, hogy felismered, a kudarc és a visszaesés a növekedés természetes és szükséges része. Ahelyett, hogy elkerülnéd a kihívásokat vagy a nehézségeket, tekints rájuk úgy, mint lehetőségekre a tanulásra és az erősödésre. Gyakorold a rugalmas gondolkodást, és tanulj meg különböző perspektívákból nézni a helyzeteket. Fejleszd a probléma megoldó készségeidet, és gyakorold a változáshoz való alkalmazkodást. Idővel észreveheted, hogy a rugalmasságod és a kitartásod növekszik, és képes vagy átvészelni a nehézségeket, amelyek korábban talán legyőzhetetlennek tűntek. A 9. lépés a belső értékrend és a személyes filozófia kialakítása. Ez egy folyamatos folyamat, amely magában foglalja a különböző filozófiák, vallások és életmódok tanulmányozását, valamint annak megfontolását, hogy mi rezonál veled, és mi az, ami összhangban van az intuícióddal és a tapasztalataiddal. Ne félj kérdéseket feltenni és megkérdőjelezni a meglévő hiedelmeket vagy paradigmákat. A cél nem az, hogy egy merev vagy dogmatikus rendszert alakíts ki, hanem hogy egy rugalmas, fejlődő értékrendet hoz létre, amely vezet és támogat az élet különböző helyzeteiben. A 10. lépés annak elfogadása, hogy a szigma férfivá válás egy folyamat, nem pedig egy végcél. Nem arról van szó, hogy egy nap felébredsz, és hirtelen minden szigma tulajdonsággal rendelkezel, hanem arról, hogy fokozatosan fejleszted ezeket a tulajdonságokat az idő múlásával. Ez a folyamat tele van kihívásokkal, visszaesésekkel és tanulási pontokkal. Lesznek napok, amikor úgy érzed, hogy sikeresen megtestesíted a szigma ideált, és lesznek napok, amikor visszatérsz a régi mintákhoz, vagy viselkedésekhez. Ez teljesen normális, és része a növekedési folyamatnak. A kulcs a tudatosság és a következetesség. Légy tudatában annak, hol tartasz, és következetesen dolgozz a fejlődésen, de ne ítélkezz magad felett, amikor hibázol vagy visszaesel. Ehelyett használd ezeket a tapasztalatokat tanulási lehetőségként, és folytasd az utadat. Végezetül fontos megjegyezni, hogy a szigma férfi koncepciója nem egy újabb doboz vagy címke, amelybe bele kell préselned magad. Éppen ellenkezőleg a szigma életmód lényege az, hogy túllépsz a dobozokon és címkéken, és a saját egyedi utadat járod. A cél nem az, hogy megfelelj egy idealizált képnek vagy egy külső elvárásnak, hanem az, hogy felfedezd és kifejezd a saját autentikus énedet. A szigma tulajdonságok fejlesztése segíthet ebben a folyamatban, de végső soron te határozod meg, ki vagy és hogyan élsz. A szigma életmód nem könnyű, és nem is mindenkinek való. Kihívásokkal és nehézségekkel jár, és néha magányos lehet. De azok számára, akik hajlandóak vállalni ezeket a kihívásokat, rendkívül jutalmazó és kiteljesítő lehet. Szabadságot, autenticitást és mély elégedettséget kínál, amit más életmódokban nehéz megtalálni. Ha felismered magadban a szigma potenciált, és úgy döntesz, hogy ezen az úton indulsz el, tudd, hogy egy rendkívül izgalmas és jutalmazó utazás vár rád. Egy utazás, amely nem csak a személyes fejlődésről és beteljesülésről szól, hanem arról is, hogy pozitív hatást gyakorolja a világra a saját egyedi módodon. A szigma férfi útja nem a könnyebb út, de sok szempontból a gazdagabb és autentikusabb. Ez az út lehetőséget kínál arra, hogy felismerd és kifejezd a teljes potenciálodat, és hogy olyan életet élj, amely valóban a sajátod, nem pedig egy olyan életet, amelyet mások elvárásai vagy a társadalmi konvenciók diktálnak. Az út különböző lesz mindenki számára, mert mindannyian egyedi kombinációjával rendelkezünk az erősségeknek, gyengeségeknek
értékeknek és szenvedélyeknek. De a lényeg ugyanaz. A bátorság, hogy hű maradj önmagadhoz, és a kitartás, hogy folyamatosan fejlődj és növekedj. Tehát ha magadra ismertél a Szigma férfi jellemzőiben, és úgy érzed, hogy ez az út rezonál veled, fogadd el és ünnepeld ezt a felismerést. Ne tekintsd magad hiányosnak vagy tökéletlennek, ha nem testesíted meg tökéletesen a Szigma ideált, senki sem teszi. Ehelyett tekints erre a felismerésre úgy, mint egy meghívásra, egy gazdagabb és autentikusabb élet felé. A Szigma férfivá válás útja egy életen áttartó utazás, nem pedig egy végcél. Egy utazás, amely tele van tanulással, növekedéssel és felfedezéssel. Egy utazás, amely kihívásokkal teli, de rendkívül jutalmazó. Egy utazás, amely egyedülálló, mint te magad. És talán a legfontosabb, hogy ez az utazás nem arról szól, hogy megfeleljünk egy külső ideálnak vagy elvárásnak, hanem arról, hogy felfedezzük és kifejezzük a saját autentikus lényünket. Mert végső soron a Szigma férfi nem azért különleges, mert megfelel egy bizonyos kategóriának vagy definíciónak, hanem azért, mert túllép a kategóriákon és definíciókon, és a saját egyedi útját járja. Szóval, ha felismered magadban a Szigma férfi potenciálját, fogadd el és ápold ezt a felismerést. Használd a Szigma férfi koncepcióját nem mint egy másik dobozt, amelybe be kell préselned magad, hanem mint egy keretet, amely segít felfedezni és kifejezni a saját egyedi személyiségedet és potenciálodat. Ez a felfedezés és önkifejezés nem egy egyszerű vagy gyors folyamat. Időt, erőfeszítést és türelmet igényel. Lesznek kihívások és akadályok az úton. Lesznek pillanatok, amikor megkérdőjelezed magad és a választott utadat. Lesznek emberek, akik nem értenek meg vagy megpróbálnak visszahúzni a konvencionális útra. De ha kitartasz, és hű maradsz az értékeidhez és a vízióidhoz, fokozatosan észreveheted, hogy egyre inkább a saját feltételeid szerint élsz, és egyre kevésbé befolyásolnak a külső elvárások vagy nyomások. Észreveheted, hogy mélyebb és tartalmasabb kapcsolatokat alakítasz ki, és olyan munkát végzel, amely valóban jelentőségteljes számodra. Észreveheted, hogy növekszik a belső nyugalmad és stabilitásod, még a nehézségek vagy a bizonytalanság közepette is. Észreveheted, hogy képes vagy hatással lenni másokra és a világra a saját egyedi módodon, nem a hatalom vagy a kontroll révén, hanem a példád és a hitelességed révén. És ami talán a legfontosabb, észreveheted, hogy egy mélyebb elégedettség és beteljesülés érzését tapasztalod. Egy érzést, amely nem a külső sikerből vagy elismerésből fakad, hanem abból a tudásból, hogy hű vagy önmagadhoz és a saját utadat járod. Ez a belső elégedettség és békesség az, ami talán a legjobban megkülönbözteti a Szigma férfit a többi típustól. Míg az alfa a dominanciából és a státuszból, a béta pedig a megfelelésből és az elfogadásból merít elégedettséget, a Szigma a belső harmóniából és a személyes integritásból meríti azt. Ez nem azt jelenti, hogy a Szigma férfi életében nincsenek kihívások vagy nehézségek. Éppen ellenkezőleg a saját útját járni gyakran nehezebb, mint a kitaposott ösvényt követni. De a Szigma férfi számára a kihívások és nehézségek nem akadályok, hanem lehetőségek a növekedésre és a fejlődésre. A Szigma férfi nem kerüli el a nehézségeket vagy a fájdalmat. Nem rejtőzik el a világ vagy önmaga elől. Ehelyett szembenéz a kihívásokkal, feldolgozza a fájdalmat és tanuló a tapasztalataiból. Ez az a folyamat, amely által folyamatosan fejlődik és növekszik. Ez a növekedési folyamat nem mindig lineáris vagy fokozatos. Vannak áttörések és visszaesések, csúcsok és völgyek. De a hosszú távú trajektória felfelé irányul, a nagyobb önismeret, a mélyebb bölcsesség és a teljesebb önkifejezés felé. Végső soron a Szigma férfi útja nem a tökéletességről vagy a felsőbbrendűségről szól. Nem arról szól, hogy jobb vagy értékesebb lennél másoknál. Ehelyett az autenticitásról, az integritásról és a személyes szabadságról szól. Arról szól, hogy megtaláld és kifejezd a saját egyedi hangodat és hozzájárulásodat a világban. Ez az út nem mindenkinek való, és nem is kell, hogy az legyen. Az emberiség ereje a sokszínűségében rejlik, és szükségünk van különböző típusú emberekre,
különböző erősségekkel, perspektívákkal és hozzájárulásokkal. A lényeg az, hogy megtaláld a saját utadat. Legyen az szigma, alfa, béta vagy valami teljesen más, és azt járd a lehető legnagyobb integritással és autenticitással. De ha úgy érzed, hogy a szigma út rezonál veled, ha felismered magadban ezeket a tulajdonságokat és értékeket, akkor bátran lépj erre az útra. Nem lesz könnyű, de rendkívül jutalmazó lehet. És ami a legfontosabb, ez az út lehetőséget kínál arra, hogy valóban a saját életedet éld, nem pedig egy olyat, amelyet mások elvárásai vagy a társadalmi konvenciók diktálnak. Emlékezz, a szigma férfi nem az, aki megfelel egy bizonyos definíciónak vagy sztereotípiának, hanem az, aki túllép a definíciókon és sztereotípiákon, és a saját egyedi útját járja. Ez az út különböző lesz mindenki számára, mert mindannyian egyediek vagyunk, a saját erősségeinkkel, gyengeségeinkkel, értékeinkkel és szenvedélyeinkkel. Tehát ha magadra ismertél a szigma férfi jellemzőiben, fogadd el és ünnepeld ezt a felismerést. Ne használd a szigma címkét új korlátként vagy dobozként, hanem inkább egy kezdőpontként a saját egyedi utat felfedezéséhez. Használd a szigma értékeket és elveket útmutatóként, de ne hagyd, hogy meghatározzák vagy korlátozzák, ki vagy és kivé válhatsz. Mert végső soron a szigma férfi lényege nem egy cím vagy egy kategória, hanem egy hozzáállás és egy életmód. Egy hozzáállás, amely értékeli a függetlenséget, az autenticitást és a személyes növekedést. Egy életmód, amely a belső értékeken és meggyőződéseken alapul, nem pedig a külső elvárásokon vagy jutalmakon. Ez a hozzáállás és életmód elérhető mindenkinek, aki hajlandó vállalni a kihívást és a munkát. Nem kell született szigmának lenned, nem kell tökéletesnek vagy hibátlannak lenned. Csak őszintének kell lenned önmagadhoz, és hajlandónak a folyamatos tanulásra és növekedésre. Szóval, ha úgy érzed, hogy a szigma út a te utad, akkor lépj rá bátran és határozottan. Használd a szigma értékeket és elveket útmutatóként, de alakítsd az utat a saját egyedi szükségleteidhez, értékeidhez és céljaidhoz. És ami a legfontosabb, élvezd az utazást, minden kihívásával és jutalmával együtt. Mert végső soron ez az utazás, a saját egyedi utat felfedezése és járása az, ami a legértékesebb és legjutalmazóbb az életben. És ez az utazás nem ér véget, hanem folytatódik és fejlődik az életed során, új tanulságokkal, kihívásokkal és lehetőségekkel minden fordulónál. Tehát ha te is egy szigma férfi vagy, aki még nem tudta, vagy ha felismered magadban a szigma potenciált, akkor fogadd el és öleld magadhoz ezt a felismerést. Használd ezt a tudást nem mint egy címkét vagy korlátot, hanem mint egy ugródeszkát a saját egyedi utat felfedezéséhez és járásához. És élvezd az utazást minden lépésével együtt. Ha hasznosnak találtad ezt a videót, kérlek, nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornámra, hogy több hasonló tartalmat kapj a férfi mentalitás alkalmazásáról a modern életben. Ha van tapasztalatod vagy kérdésed a témával kapcsolatban, oszd meg a kommentekben. Mindig érdekelnek a gondolataitok. Ha felismerted magadban a szigma férfi jellemzőit, és elhatároztad, hogy tudatosabban járod ezt az utat, írd le a komment szekcióba, a saját utamat járom. Ez nem csak visszajelzés számomra, hanem egy nyilvános elköteleződés önmagad felé is, hogy ezentúl hű maradsz önmagadhoz és értékeidhez. Köszönöm, hogy velem tartottál.